finom a fék amúgy, nem is gondolnám, hogy ennyire. Merre menjünk vízért? Le oda a tojtoj mellé. Ott van a hátul sarokba egy csap. Mindig azt vártam, hogy lefulladok. Hát ezzel... Elszöghet... Yeah. Engem ilyen nem kellett volna megtanítani vezetni. Hát nem is nyom a gáz és megy magát. De tényleg, szóval tök jó volt. Ő fékezik egy picit. De akkor nem tudnák ugrungolni. Gyere a gumifüst. Aha. Ezzel lehet ugye bekapcsolni a... Vájzakot. Aha. És használtad, ugye? Igen. Hát úgy van bekötve, a hátsó körben van most, ha bekapcsolod, akkor nem megy hátra a fék. És az első Igen, igen, nem. Azt tudom. Az ő alakul. Kombiban nem volt, nem? De volt. Volt abban is? Ráadásul kivettem. Csak abban az első körben volt, hogy benyomtad a féket, bekapcsolod és... Azaz, jó, a hanyat fektetted, várjál, felállítom neked, jó? Tetsz? Itt a kombin. Igazából fékkel megyünk most. Most fogyasztó új. Ez mi van? Élvezi a bulit. Jó, jó! Ő ki? Kriszti. Magyarul lakik. Tényleg? Aha. Van egy Volvo-ja, egy ilyen nagy kombi, be is hozta. Zének a barátnőjének a barát. Nem Nője, ért. vagy valami ilyesmi. Még a te kombidért volt odáig, nem? Igen, igen. De akkor ő volt az, aki meg akarta venni? Lehet. Mert nézegette, de nem volt annyi pénz, hogy most megyen. Ezért vett valami Volvo, de az is ilyen nagy, vagy hát annyira nem nagy persze, de ilyen... Na? Elférünk? Csak akkor halni kéne szól. Hol van? Engedjük a féket. Na figyelem, újabb információk. Vannak megint a főről. Egy kicsit elősegíteni ezt a Budapest versenyt. Földökre a díjakat, tehát jönnek a díjak, illetve egy kis gáz. Tehát Mi van? aki a legjobban tüsszőzünk itt az aszfalton a pályán. Tehát Bolsoni erőd amerikai autósok. Figyelem, itt az aszfaltozott pályán. Pénzdíjas gumipüstölő verseny. Már pénzdíjas? Most! Mégis Nagyon nem megy senki. A Balsanival ott van egy 20-as, és ki fogja osztani ma a legjobb gumipüstölőnek. Várunk rá az aszfaltozott pályára mindenkit. Engedd a féket, egy kicsit balra és ellentér. Természetesen. Engedd a féket. Csak nem akartam így nagyon közel menni, hogy tudom én. Pedig akkor le tudtam volna menni egy kürtös kalácsot. Majd odébb mennek. Te vagy az erősem. És ott van a hátul, ugye? Igen. Ott a beton végén balra, ott az ágyú előtt, Jó. oldalt megáll. Parfüm, 5000.
Betonon vagy mellette? Vagy nem? Ott egyenesen. Ja, ott van. Akkor itt hátul van elvileg. Valahogy kéreti magát az autót, nyomjad neki. Jó, ott van, ugye? Ugye itt van egy csatorna, tehát ő... A túlcsa közepén is. Mondjuk ide. Mondjuk.